Visszatérnek a kedvenc gyerekkori karácsonyi filmjeink. Grinch ugyebár 2000-ben jelent meg, és még azóta is minden karácsonykor szinte mindenki ezt a filmet nézi. Megvan az alapsztori. Grinch gyerekkori sérelmei miatt utálja a karácsonyt, ami a napok folyamán az elrablás vágyát ösztönzi, amellett, hogy persze van egy kislány, Cindy Lou, aki meg az ellentámaszt adja meg. Ez egy azóta klasszikussá vált sztori, az biztos. Itt már rögtön felmerülhet a kérdés, hogy mi fog történni a folytatásban. Mert ugye már mindenki megnyugodott, Grinchnek ugye 3-szor nagyobb lett a szíve, ennek hatására már nagyon semmi gond nem lehet, nem? Hát 20 évvel ezelőtt még nem, de hát ha kell a pénz, nem? Jim Carrey is visszatér a második részbe, jelenleg is tárgyal a Universal-lal, mondjuk ez eléggé érdekes, hogy mindig van egy ellentmondás, hogy mindig visszavonul, aztán mindig visszatér egy Sonic 3-ban. Szóval valószínűleg minden meg lesz, de akkor merül fel a kérdés, ez egy jó ötlet? Második részt csinálni abból, ami éveken keresztül határozta meg a karácsonyi hangulat egy részét? Nos, ezt inkább rátok hagyom a kommentekben, mint a következő filmnél is. És itt van a másik filmünk, ami a Polar Express névre hallgat. 2004-es film, így a mai szemmel nézve egy kicsit Uncanny Valley hatást éreztet, de ezek mellett persze szeretjük. Sokkal modernebb lesz az animáció, ez persze jelenthet nagyon jót is, de azért ne ilyen változást hozzon, ha szabad kérnem. Azt a pontot kell betalálni, ahol még megmarad a varázs, ami az első rész ajándékozott a nagy közönségnek. De itt is jön a kérdés, hogy ez jó ötlet? Miről fog ez szólni? Mit gondoltak? Bukás lesz mindkettő, vagy ti is folytatnátok a sztorit? Ezeket mind írjátok meg odalent a komment szekcióba. Nyáron karácsonyi videó nem a megszokott formátum. Nyomjátok meg a lájkot, iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengőt, hogy tudjatok értesülni a jövőbeli filmes tartalmakról. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!